Megértettük azt, hogy a talaj az alfája és az omegája mindennek, és hogyha a talajom rendben van, akkor a növényem rendben van. Ha a növényem rendben van, akkor a terményem rendben van, és onnantól kezdve azt a terményt, ha megkapom, akkor az ember is rendben lesz. Mi itt egy nagyon rossz vízháztartású, nagyon rossz szerkezetű, szerves anyaghiányos talajokat örököltünk meg gyakorlatilag apáinktól, nagyapáinktól, és hát szeretném a gyerekeimnek, unokáimnak úgy továbbadni ezt a területet, hogy én ehhez valamit hozzá tudtam tenni, javítani tudtam rajta, és ebben látom én a jövőt. Mindig is érdekelt, hogy lehetne megjavítani ezeket a gyenge homoktalajokat, amiken mi gazdálkodunk. 10-15 éve már próbálkoztam, akkor még nem tudtam, hogy miért teszek. Próbálom úgy csinálni, hogy ne romboljam a talajt, hanem építsem. 5 évvel ezelőtt találkoztam ezzel a takarónövények, illetve csökkentett talajbolygatással járó rendszerrel. Amit el szeretnék vele érni, az azt, hogy a mikrobiológiát segítve a talajnak a szerkezetét, a víz befogadó, víz szolgáltató, illetve a tápanyag szolgáltató képességét javítsa. 50-100 év alatt fele humusz tartalom most van a talajban, mint annó. Hogy ha itt folytassunk, alig-utóbb gond lesz. Igazából a talajmegújítás, a regeneratív mezőgazdaság az nem szól másról, nyilván a sok technika és próbálkozás mellett nem szól másról, mint hogy hajlandóak vagyunk a gondolkodásmódunkon változtatni, hajlandóak vagyunk alázattal fordulni mind a földhöz, mind a növényeinkhez, és átgondolni, újra gondolni a cselekedeteinket, újra gondolni a berögzült szokásokat. A végzettségemet tekintve agrármérnök vagyok és növényvédelmi szakmérnök. Amit tanultam az iskolába, egy jó részét eldobhatom a kukába. És minél többet utána nézek ezeknek a dolgoknak, annál inkább erre a következtetésre jutok. A legnagyobb részt ebben a mezőgazdaságban azt csinálják, ami egyszer bevált, és évtizedek óta csinálják, vagy legalábbis szerintük bevált. Nekem ez nem pálya. Ráadásul úgy, hogy közben a talajt romboljuk, igyekszem úgy csinálni, hogy valami maradandó is legyen, ne csak az, hogy megtermeltem, learattam, aztán elköltöttem. A talajmegújító mezőgazdaság az túlmutat az apáról fiúra öröklődő megszokott sémákon, az egyetemeken elsajátítható, vagy a gazdaképzéseken elsajátítható praktikákon. Fantasztikus összjátéka a gyakorlati tapasztalatnak, az elméleti tudásnak és a kísérletező kedvnek. Volt egy gazda, akinél voltam még, külföldi, és mondott egy dolgot, ti magyarok mindenen nyerni akartok. Pedig az egész farmot egybe kell nézni. És hogy az egész farmnak kell rentábilisnak lenni, nyereségesnek, és nem minden ágazatának. Ugye nagyjából a gazda arra van ítélve, hogy a saját tapasztalatai alapján egy év az egy év. De ha 5 ember összeül és elmondja, akkor az 5 év. Az egy év alatt. És így tovább. És bevállalni azt, hogy igen, elrontottam, következő alkalommal ma jobban csinálom. Meg kell vizsgálni azt, hogy mi volt az a sor, amit tettem, és hol volt az, amit elrontottam. És hogyha megvan, akkor szerintem a nyert üdeben az ember. Mi egymástól tudunk tanulni, az egymás kárából tudunk tanulni, az egymás öröméből tudunk tanulni. Ez az egyesület ez azért csodálatos, mert fantasztikus és tetrekész gazdákat tömörít, akik összesen nagyjából 6000 hektáron gazdálkodnak, és ami gyönyörű, hogyha ezeknek a gazdáknak a tapasztalatát és tudását összeadjuk, akkor 100-150 tenyészidőszakról beszélünk. Tehát az Egyesületben majd 150 év gazdálkodási tapasztalata tömörül. Vagy bárki, aki rákeres, hogy az ő környékén, kinek van egy direktvetőgépe, ki az, aki el tudna menni bérmunkába, vagy ki az, akitől tudna venni fenntartható módon termelt gabonát, vagy bármi, azok ott legyen abban a regiszterben. Így volna értem az egésznek. Nem azért, hogy most arckép legyen, meg egy újabb Facebook, nem. Tehát ez gyakorlatilag tényleg a segítség a többiek felé, akik esetleg érdeklődnek e felé. Azért fontos a TMG, hogy ezt, amit most csinálják, ezt 20 év múlva is lehessen csinálni. Termelni se lehet majd, kérlek szépen, mert a hatalmas emberi eszünkkel és munkánkkal mindent tönkretettünk, ahelyett, hogy hagytuk volna.
ahogy ezt kitalálták annól a biológiában. Az embernek szerintem egy pásztor jellege van az egész rendszerben, és ez a nagyon okos agyunkkal kitalált monokultúra, ez egy eszméletlen zsákutca. Eljusson, hogy van megoldás. Ha nem is egyszerű a megoldás, de van. És felhívni a figyelmet legalábbis arra, hogy mennyire, amivel ők foglalkoznak, hogy az mennyire fajsúlyos dolog, amivel a paraszt társadalom foglalkozik, maga a föld. Annál fontosabb dolog nincs.